Az aktuális falat a szájába került, az előző falatot még le se nyelte. A következő falat a szája felé tart, sok tápanyag kerül a beleibe. Biztonságban érzi magát, ez a lényeg. Fajja a moslékot, könnyen nyeli. Rágja a szemetet, örömez neki. Szart is eszik, finomat és eleget. Bekapja a falatot, kicsit regy a csoncsája, lenyeli és ezzel is több gondja. A szent emésztés az ő vallása. Biztos vagy a testakatar és a boldogsága. Minden így kezdődik, eszik, eved, enni fog. De mindezek előtt eszik, eved, enni fog. És mindezek után eszik, eved, enni fog. És ha ezekkel végez, eszik, eved, enni fog. Értelmes a tekintete, hölgy, bagoly, pofa. Tartalmas a tekintete, ó, bagoly, pofa. Menni nem tud, gurul a disznósaj. Semmit nem tud, és ehhez mindent tud. Biztonságban érzi magát, ez a lényeg. Fajja a moslékot, könnyen nyeli. Biztonságban érzi magát, ez a lényeg. Fajja a moslékot, könnyen nyeli. Biztonságban érzi magát, ez a lényeg. Fajja a moslékot, könnyen nyeli. Biztonságban érzi magát, ez a lényeg. Fajja a moslékot, könnyen nyeli. Rágja a szemetet, örömez neki. Szart is eszik, finomat és eleget. Lekapja a falatot, kicsit reggel csócsája. Lenyeli és ezzel sincs több gondja. A szememésztés az ő vallása. Biztos vagy a testakata és a boldogsága. Minden így kezdődik, eszik, eved, enni fog. De mindezek előtt eszik, eved, enni fog. És mindezek után eszik, eved, enni fog. És ha ezekkel végez, eszik, eved, enni fog. Értelmes a tekintete, hölgy, bagoly, pofa. Tartalmas a tekintete, ó, bagoly, pofa. Menni nem tud, gurul a disznósaj. Semmit nem tud, és ehhez mindent tud. Ehhez mindent tud. Eszik, eved, enni fog. Értelmes a tekintete, hölgy, bagoly, pofa. Tartalmas a tekintete, ó, bagoly, pofa. Menni nem tud, gurul a disznósaj. Semmit nem tud, és ehhez mindent tud.